Hálózatban kell fejleszteni a tiszai attrakciókat, Tiszalöktől egészen Ibrányig, már csak akkor jelennek meg nagyobb számban a turisták. Tiszalök a látogatóknak elsősorban nem felhajtást és zajt, hanem csendet és nyugalmat kínál, azonban a fejlesztés már nagyon ráférne az üdülőövezetre. Itt egy komoly fejlesztés van kibontakozóban, amit a megyei turisztikai programba raktunk be, mint egy 200 milliós program, a tiszalöki szabadstrand vagy a tiszalöki strandnak a fejlesztése. Egyébként turisztikai attrakcióra van szükség, és nekem az a véleményem, hogy itt a Tiszánál, tehát Tiszadob, Tiszadada, Tiszalök vagy Rakamaz, egészen Ibrányig, ahogy jövünk vissza, hálózatban kell fejleszteni, hogy minél többen jöjjenek itt, elérhető legyen, kerékpárutakra, utakra van szükség, turisztikai attrakciókra van szükség, és arra van szükség, hogy itt a tiszaparti lehetőséget kihasználják az itt lévő emberek, vagy a környéken lakó emberek, vagy akár a távolabbról jövő emberek. Nem csak a strandolókat, hanem a kajakosokat is csábítja a Tisza. Tavasszal jelentették be, hogy úgynevezett kajakkenú pontokat alakítanak ki a folyón. A 15 új megállóhelyből 11 Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében lesz. A térképen látszik, hogy Tiszabestől Tiszadadáig szinte a teljes folyószakaszon, így Tiszalökön is kiépítik majd az állomásokat. Vendégem a stúdióban Gömze Sándor, a Tiszalök polgármester, akinek köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én köszönöm a meghívást. A bejátszásokra, az a bejátszás képét végignézve mondhatjuk azt, hogy két dolog hiányzott, legalábbis a köznyelv szerint az erőmű és a börtön, ami elsőként előszokott az embernek eszébe jut Tiszalökről. A turizmus fejlesztése mennyire új területet jelent Tiszalökön, mennyire nehéz az a feladat, hogy a turisztikai térképre fölhelyezze magát a település? Gyakorlatilag egy nagy probléma volt, hogy több évtizeddel ezelőtt kiépült Tiszalökön a régi, majd az új üdülő, és azt gondolták a mindenkori vezetők, hogy és ezzel mindent megtettünk. Miközben ott van egy csomó feltáratlan szépség, gyönyörűség, a természet adta lehetőség, és ezen kezdtem én magam is elgondolkodni, illetve a képviselőtestületi tagok, akikkel én együtt dolgoztam, és azt gondoltuk, hogy ez egy lába lehet Tiszalöknek, egy stabil lába a turisztika. És nyilvánvaló, hogy nem nagyokat kell gondolni, hanem a lehetőségeket felülvizsgálni és azt mondani, és ezt tettük, hogy a természet adta szépségeket kell feltárnunk, és ezt megmutatni az idejövőknek, és így gondoltunk a tiszai strandra, ami elméletileg, sőt gyakorlatban is egy mesterséges öblözet, de közvetlen összekötetésben van az élő Tiszával, a Holtágra és ezen területeknek a fejlesztésére. És azt gondolom, hogy az első lépések, amelyek megtörténtek már, azok bebizonyították, hogy van keletje a természetes vizeknek, és tudjuk kínálni attrakcióként. Gondolok a strandra és a kalandparkra, a tiszai tanösvényre, kistiszai tanösvényre, illetve a tiszalöki ökocentrumra. Érdekes módon ezt nem mi valósítottuk meg. A mi elképzeléseink szerint alapítványok, illetve vállalkozások csinálták meg. És ezen gondolatok mentén szeretnénk tovább fejlődni. Ahogy a bejátszásban is láttuk, elképzeléseink között szerepel ennek a két területnek, Holtágnak és a strandnak a továbbfejlesztése. A számok önmagukért beszélnek, hiszen közel 20 ezer ember látogatta a strandot és a tanösvényt, és a kalandparkot. Úgyhogy még további attrakciókra van szükség, és a pályázatunk ez nagyjából erről fog szólni. Az látható, hogy a turisztikai fejlesztés központjában a Tisza van, mint sok más településnek, akik a Tisza mentén fekszenek. Hálózatban lehet gondolkodni, mert feltételezhetően lehet, hogy rosszul gondolom, de önmagában Tiszalök nem biztos, hogy tud adni egy mondjuk 10 napos vagy egy hetes turisztikai látogatásra lehetőséget, viszont hogy hálózatban ezek a települések együttműködnek, akkor van erre lehetőség. Ez a bejátszásban is elhangzott, hogy a koncepcióban ez szerepel, de ez a gyakorlatban mit jelent, kikkel, és milyen olyan attrakciók vannak, amiket össze lehet kapcsolni a környező településekkel. Így van. Tehát Tiszalök jelenleg alkalmas körülbelül egy hosszú hétvégére ott tartani az embereket, bár zárójelben megjegyzem, hogy ami még ennek gátat szab, az a szálláshelyeknek a hiánya. Tehát erre majd várunk, vagy várjuk a vállalkozásokat, illetve a pályázatokat. Tehát hogyan lehet és kell összefűzni? Nyilvánvaló, hogy nem tudunk versenyezni a Balatonnal, nem tudunk versenyezni Budapesttel, de ne felejtsük el, hogy a térségünkhöz közel tartozik a tokai történelmi borvidék, tehát ha lehet ilyet mondani, nagyon egyszerűen be tudjuk integrálni a közös programjainkba. Tehát más példát nem mondok, mint hogy felhív az ibrányi polgármester, és azt mondja, hogy fogjunk össze, és kínáljuk egymást.
majd felhív a szabolcsi polgármester, akivel már különben régóta tárgyalunk, vagy beszélgetünk arról, hogy csak összefogással lehet, és ugyanezt mondja, majd a Tiszadobi, vagy a kastéllyal, Tiszadadán is egy igen intenzív gondolkodás kezdődött el a turisztika területén, és én persze felvettem a kapcsolatot a tokai polgármesterrel, és tudunk kínálni, így együtt tudunk kínálni olyan természetbeni programokat, amelyek a kulináris élményektől a kajakozásig mindent magukba foglalnak. Tehát így együtt talán működőképes. A települések, amiket felsorolt, nyilván Tiszalök közelében lévő települések, és hát szó volt ugye, hogy nagyon kiemelt szerepet kap a tiszai víziturizmus kajakkenuról, hogyha beszélünk. Azonban, hogyha azt mondom, hogy tiszai víziturizmus, akkor mindenkinek elsősorban a felső Tisza az, ami először eszébe jut. Milyen esélyekkel indul mondjuk úgy a Tiszának ez az alsóbb szakaszait Szabolcs-Szatmár-Bereg megyébe ezekkel a településekkel, hiszen vízitúrán szokták mondani viccesen, hogy ha valaki borul, akkor nem baj, majd Tiszalöknél megfogunk a gátnál. Tulajdonképpen. Mi szó szerint a felső vízen vagyunk, hiszen a duzzasztott víznek a területén van Tiszalök. Igazából én visszaemlékszem régi időkre, amikor elindult a Tisza túra, és a bátrabbak és nem voltak kevesen, akár Szegedig is leúztak. Ha nem is ez a cél, de mindenképpen az, hogy Tivadartól, Mássaros-Naméntól leúszva, engedve a hajókat, megállni Tokajban, de jönni tovább, hiszen Tiszalökön ki lehet kötni, van egy kalandpark, van egy arborétum, és lehet zsilipezni, lehet zsilipelni az erőműnél, és további attrakciók vannak még az alsó vízen. Én szerintem ezt újra fel kell tárni, újra felszínre kell hozni, ehhez kellenek ilyen pályázatok, ilyen programok. Én nagyon jónak tartom a Kajakkenu Szövetségnek ezt a szándékát, hiszen nem versenysportról beszélünk, hanem a tömegeket megszólítandó, hogy szokjanak hozzá, hogy szokjanak vissza a vízhez. Zárójelben megjegyzem, ettől függetlenül még Tiszalökön működik egy kajakkenu szakosztály, ahol elsősorban gyerekekkel foglalkoznak, és nagyon szép eredményeket érnek el. Együttműködve a Kajakkenu Szövetség, illetve a Diósgyőri Kajakkenu Sportklubbal, ő belőlük sok versenyző lesz, de lehet, hogy csak idézőjelben vizet szerető, kajakozni, csónakázni vágyó felnőtt. Hát egy útvonalat már megbeszéltünk, ahogy el lehet jutni Tiszalökre, ez a Tisza, de hát ahhoz, hogy a turizmus beinduljon, ahhoz egyéb mondjuk úgy infrastruktúrális fejlesztések is szükségesek, ami nem feltétlenül turisztikai attrakciót jelent. Gondoljunk csak arra, hogy oda kell ugye jutni, már említette polgármester is, hogy meg kell szállni a vendégeknek. Ebben a tekintetben hogyan áll Tiszalök? Nyilván ezt már említette, hogy a vendéglátóhelyekben várják a befektetőket, de például az útfejlesztések is nagyon fontos kérdés. Hogyan illeszkedik Tiszalök, illetve hát mondhatjuk azt, hogy a lobby tevékenységében a településnek, hogy ez a régiós gondolkodás, ez ilyen infrastruktúrális fejlesztésekben is látszon. Ez alapvető. Tehát ahogy a keleti országrésznek a feltárásához kellett az autópálya, úgy a kisebb térségeknek a megközelíthetőségéhez feltétlenül szükség van járható utakra. Az, hogy belterületen vannak problémák, nem kicsi, hanem nagy, ezeket megpróbáljuk saját erőből most tavasszal, illetve nyár elén közel 35 millió forintot tudtunk erre szánni, de még van bent BMS pályázatunk, ezt is várjuk majd szeretettel és izgalommal, viszont tényleg a Nyíregyháza, például a Nyíregyháza, a Nagycserkesz, Tiszalök, Tiszadob útvonal az rázós, szó szerint értendő, vagy hullámos, és nagyon várjuk már, hogy Tiszalöktől Tiszadobig felújításra kerüljön ez az útvonal, ez a 3612-es, remélhetőleg ez a jövő évben megvalósulhat. Nem sok türelem van már az ott élőknél, meg is érdemli a térség. Tehát nem mindegy, hogy féltengelyes problémákkal küzdünk, vagy tényleg jó utakon lehet megközelíteni a térséget. Ebben bízunk, hogy erre is lesz pénz. Reméljük, hogy így lesz, polgármester úr. Köszönöm szépen, hogy itt volt nálunk. Én is köszönöm.